Warpok. Ő a staff. Az, az hiszi minden megtehet. Igazán. Nos, hát a Vidinben többen is fognak szerepelni, nem csak én. Csak azért jönnek ide, hogy szerepeljenek a videóban. Ha. Sokat nem érnek vele. Aj. Aj. Tü, tü. Ja, robban. Hopp, és már itt sincsenek.
idő, 2000 vagy július. Megjött 3 kőkemény az, de a képük túl fiús. A Peti gyerek azt mondta, irány a pulpitus, nem magunknak írogassunk, legyen minden publikus. Nagy tervek, nagy tettek, volt egy szörnyes internet. Nagy ötletek, így lettek, szövegeket itt lettek. Távolság nem akadály, ezt mondta a két kopé. És egyszerűen, nagyszerűen, így lettünk, mint COD. Nem is voltak restek, a kezek serénykedni kezdtek. Éppen jöttem nyaralásból, mikor közlik, hogy nevettek. Az egyedül a világ közepén lett az első lemezünk, amit októberben Kecskeméten 2 nap alatt felvettük. Ezzel a két sorral is többet mondtam, mint amennyit ér. Nem igazán hittem benne, hát szó ez elég ér. De 08-ban a Csapó 2-t mi lenne, ha kiadnánk? Kultusz lett az emlékez rám, új korszak azt mondtad, menjünk el, de itt nőttünk fel. Hova szalad el a sok hóhér? Azt mondtad, mennünk el, már nincs itt hely. Mégis szakadol a COD. Jó, hogy nem mentünk el, mi itt nőttünk fel. Már kár is a rossz szóért. Jó, hogy nem mentünk el, hiszen van még hely. Tovább szakadol a COD. Yeah. From Canada to Hungary, I'm always showing love. 5 years ago, we didn't know that we were bust. Our first track together, somebody noticed us. Now we're in the spotlight and our careers are blowing up. Children of distance have given me the chance to be international, while bridging every gap. Cause no matter what the language, the music means everything. And I love for the world's what the message brings. That's right. From Montreal to Budapest, always #1. Recognition's what we choose to get. Raising your expectation is what we do it best. Fuel to the fire that we never knew we set. So these dreams of gold we keep chasing. It's hard just in COD we keep playing. Carpe, Shady and Horace, you're the greatest to my fans out there. Cursing them is azt mondtad, menjünk el, de itt nőttünk fel. Hova szalad el a sok hóhér? Azt mondtad, mennünk el, már nincs itt hely. Mégis szakadol a COD. Jó, hogy nem mentünk el, mi itt nőttünk fel. Már kár is a rossz szóért. Jó, hogy nem mentünk el, hiszen van még hely. Tovább szakadol a COD. Veled ellentétben nem álmodoztam erről sem. 6 éve egy pillanat volt arra, hogy ezt eldöntsem. 2008 január, emlékezz rám, internet, ennyi volt az egész. Egy pillanat is ismert lett, így tereptünk szájtról szájra, mobilról mobilra. 3 törpnek egykor sem, volt belőle egy forintja sem. De nem ez volt a cél, hanem inkább más álmok. És a 3 srác meg a halál a repúcsáron átvágott. Jött a 333 kilométer, a 2009 volt. Elterveztünk mindent, meg álmodtuk az összes számot. Azt hittük, hogy mi kell ez. Jönnek majd a kincsek lányok, aztán egyszer szólt a sors, megkeresett e-mailben. Gyertek velem, mert nincs senki az úton, engem kísérjen. Hosszas húzavona után így adtak ki lemezen. 3 srác a semmiből, haver ezt már nevezem. Azt mondtad, menjünk el, de itt nőttünk fel. Hova szalad el a sok hóhér? Azt mondtad, mennünk el, már nincs itt hely. Mégis szakadol a COD. Jó, hogy nem mentünk el, mi itt nőttünk fel. Már kár is a rossz szóért. Jó, hogy nem mentünk el, hiszen van még hely. Tovább szakadol a COD. Oh, we will rise again. Oh, we will fly again. Oh, we are here and we're going nowhere. La, la. Másokkal ellentétben mi még nem szálltunk ki a traktorból. Szántunk, megvetünk, de azért van még kiránk tombol. Vicces, ahogy a 3 paraszt gyerek megindul. A sok gyökér meg buffog, de végül mégiscsak így fordul. Arattunk is a meló, meghozta a termését. A közönség is nekünk kitjette a díjak nagy részét. Soha nem felejtjük, ki velünk van. Bocsi a góldnak, hogy nem tartott minket titokban. Soha nem felejtjük el a számtalan élményt, ahogy egy emberként váltuk le a maroknyi réglényt. Hogyha bunkó voltam, de nekem nem kellett semmi mégis. Mindenhol szóltam, hintó lehet a külső, belül mégis rostás. Mi nem változtuk semmit, mindig ugyanaz a rontás. Forognak a tárcsak, úgy néz ki, nem is lesz megvonás. Megjöttünk, haló, itt a 4. felvonás. Azt mondtad, menjünk el, de itt nőttünk fel. Hova szalad el a sok hóhér? Azt mondtad, mennünk el, már nincs itt hely. Mégis szakadol a COD. Jó, hogy nem mentünk el, mi itt nőttünk fel. Már kár és a rossz szóért. Jó, hogy nem mentünk el, hiszen van még hely. Tovább szakadol a COD.
vidit készítek. 21-23. Videó.